Szevasztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt, ahogyan azt megszokhattátok. Csodálatos hétvégét kívánunk mindenkinek, ezt minden alkalommal elmondom, de tiszta szívből ezt is kívánjuk. Huppanjatok le, nézzétek meg a receptet, ha gondoljátok, készítsétek el. Aki szereti a lecsót, annak tetszeni fog, hiszen lecsó krémes a recept, lecsó krémes talja, egy nagyon finom kis nokedlivel. Tehát hétköznapra, hétvégére odapakolható, és azoknak is bátran ajánlom, akik, és nagyon sokan írtok nekünk, köszönjük szépen, próbálgatjátok a recepteket, és főleg több sikerrel, ez nagyon-nagyon fontos, sikerülnek az ételek. Na, tehát azoknak is ajánlom, akik most kezdenek el csak főzni, ismerkedni a konyhával, alapanyagokkal, nagyon-nagyon, és tényleg annyira egyszerű ez a recept, hogy lényegében nem lehet elrontani, főként ha követitek itt, amiket láttok. Amiket megmutatok, bocsánat. Na, láthattok paprikát, paradicsomot, TV paprika. Mindig kérdezitek, most nagyon sokan kérdezitek, mi az a TV paprika. Mi ezt rövidítjük így, TV tölteni való paprika, csemege paprika, édes paprika. Na, csak ennyit a paprikáról nagyon gyorsan. Tehát paradicsom, paprika, egy kevés tejfölt láthattok, a jóságos és hálás kis zöld arany. Most vásároltuk ezt is, kim voltunk a piacon. Minden onnan származik, ráckevély piac, nagyon-nagyon szeretjük. Sokszor megemlítem nektek. Vöröshagyma, fokhagyma, füstölt csemegeszalonna, hálás talja, 4 szelet talja, gyönyörű szép márványos. Lényegében ez az étel, ha gondoljátok, akár csirke mellel, pulyka mellel, sertésszűzzel, karajjal is elkészíthető, ott kevesebb a hőkezelés, itt egy nagyon picivel több lesz, hiszen taljával dolgozom. Láthattok, sót, fehérborsot fogok törni, egy nagyon pici köményt fogok felhasználni, őrölt köményt, piros paprikát, fél kiló lisztet láthattok a nokedlihez, pici, apró tojások. Na most itt kitérve, mivel most csak ezt kaptam, későn értem a piacra, az elles, MS tojások elfogytak, tehát fél kiló liszthez, hogyha MS vagy elles tojást használtok, bőségesen elég 3 SS tojás, mini tojás, 4-et teszek a galuskához, pontosabban a tésztához, és ehhez hozzá fog kerülni még kb. Egy 3 deciliter víz, és kb. 2 teáskanál só, viszont nézésre ennyi volt az alapanyag, nagyon gyorsan neki kezdünk, és többiről hegyére mutatok nektek minden. Csodálatos az étel, higgyétek el! Első körben foglalkozhatunk a füstölt szalonnával, föl fogom kockázni. Egy ötletet adva nektek, nagyon fontos, akinek esetleg egy kis nyegleós a szalonna, mint most éppen nekem, na de hát kivétel erősíti a szabályt, mindenféleképpen tegyétek előtte be a hűtőbe, akár a mély hűtőbe, csak negyed óra, fél órára, egy picit húzom meg a szalonna, és akkor nem bicsaklik ide-oda, tehát kényelmesebben tudtok úgy dolgozni, hogy mondjuk a kezetekre vigyáztok. A másik fele, ez körülbelül annak a fele, ez a szalonna, amit a bemutató jelenetben láthattok. Nem kell nagyon sok szalonnával dolgozni, félbevágtam kb. 200 g, de ennél a receptnél érdemesként, mivel a szalonna pörcöket majd a végén fogom felhasználni, egy picivel nagyobbra vágom össze. Na, mutatom is nektek, tehát egy picivel nagyobbra daraboljuk, körülbelül így, megfordítom, jöhetnek a keresztvágások, és pillanatok alatt föl is tudom kockázni. Na, fordítunk ide egyet, rendbe tesszük a dolgokat, és jöhet a kockázás. Ennyire egyszerű az egész. Ide rávágunk, tökéletes. És itt a végét, ahogy szoktam volt mutatni nektek, egyszerűen csak le kell húzni. Ennyi. Megyünk és azonnal kisütjük. Tökéletes. Jöhet a füstölt szalonnának a kisütése, lényegében ne hagyjátok magára, ha tanácsolhatom, és folyamatosan kevergessétek a szalonnát, hogy minden oldala is gyönyörű szépen pörcösre tudjon megsülni. Lényegében ennyi. Ez a történet megvan kb. Egy 1,5-2 perc alatt. Ne hagyjátok magára, ez nagyon-nagyon fontos. Ami kijön belőle zsír, körülbelül annak a felét fogom csak felhasználni. Meg vagyunk a kisütéssel, ebben a pillanatban le is kapcsoltam a tűzhelyet. 25 centivel odébb lépek, hozok egy szűrőkanalat, és egyszerűen ezt a pörcöt kilapátolom, és a zsírnak a felét elveszem. Utána foglalkozunk a húsival. Ezt egyelőre félretesszük.
Következő művelet is nagyon egyszerű, jöhet a húsok kikloffolása, ezt nejlon között fogom megtenni. Tudjátok, Szilvikének a ruházata is tiszta marad, vagy éppen ott egy csempesor lenne, nem kéne levakarni a húsokat. Tiszta marad a deszka, megóvjuk a húsnak a szerkezetét, és utolsóképpen nekem is tiszta marad a ruhám. Na, nejlon közötti kloffolás, ilyen egyszerű az egész, és tényleg ajánlom nektek, hogy így csináljátok. Nagyon-nagyon hasznos. Akár ezeket a vastag nejlonokat ki lehet mosni gépbe utána, újra föl lehet használni, vagy ahogy ti szeretnétek. Kloffolás szempontjából nem kell hajszálvékonyra kiverni, mutatom nektek. Éppen egy nagyon-nagyon pici, csak meg kell ápolni a szeleteket. Ennyi. Gyorsan végigmegyek rajtuk, és megmutatom nektek a vastagságot. Ízesítem, fűszerezem, és jöhet az elősütés. Ennyi, nézzétek meg. Tovább nem is kloffolom. Picit fölemelem, hogy Szilvike is lássa. Ez a vastagság. Tökéletes. Na, jöhet a sózás, borsozás. Ezt mind a két oldalt meg fogom tenni. Só és fehér bors. Semmi más nem teszek rá. Meg vagyunk a sózással. Adtunk mindenhova alaposan. Jöhet a fehér bors, és itt megjegyezvén természetesen ízlés szerint kell borsozni. Aki gondolja, használhat színes borsot is, vegyes borsot. Ezt meg fogom tenni a túloldallal is. Jöhet az elősütés. Mint látjátok, füstöl a zsíradék, de nem ég, ez nagyon-nagyon fontos, viszont az tényleg érdemesként betartani, hogy tűzforró zsíradékba süssétek elő a húsokat. Kettesével fogom beleengedni, körülbelül 1-1 percet elősütöm az oldalakat, és lényegében utána ezeket kiemelve foglalkozhatunk a paradicsommal, paprikával, hagymával, fokhagymával, és el is tudjuk indítani a lecsót. Na, hadd szóljon! 1-1 perc oldalanként. 2 mehet, picit rendet csinálva, egy gyönyörű szép kis pirt sütünk rá. Eltelt az első perc körülbelül, ezt nem kell azért annyira szabály szerint betartani, csak érezzétek a kis kérget a húson. Na, jöjjön a fordítás, mutatom nektek, nézzétek meg, csodálatos, megvan a pici kis kérgünk, folyamatosan lehet fordítani a húsokat, annál szebben és jobban sülnek elő. Itt is egyetlen 1 perc, kiemelem őket, jöhet a következő forduló. Meg vagyunk a másik oldallal is, idehoztam egy kis deszkát magammal, meg egy mély tányért, természetesen ebbe fogom kiemelni, és egy nagyon-nagyon picit utána a zsíradékot ismételten hagyom fölforrósítani, tehát még nem ebbe a pillanatban teszem bele a másik 2 szeletet, eltelik körülbelül 20-30 másodperc, egy kicsit lökje ki magából a vizet, ismételten forrósodjon föl, és utána jöhetnek a szeletek. Amikor már nem látjátok ezt a sok-sok kis bugybarékot, elkezd megint füstölni a zsíradék, akkor mehet bele a másik 2 szelet. És ez körülbelül most mindjárt meg is van. Na, hozom is őket. Tehát érdemes egy nagyon-nagyon pici időt várni. Hadd szóljon. Na, itt az érzés, halljátok? Ez itt a lényeg. Tökéletes. Elrendezem őket, és szabály szerint fordítom majd. Lassan elindítjuk a lecsót. Jöjjön egy kis hagymavágás a szokás szerint. Lecsóba dolgozunk, tehát ezáltal pontosabban a lecsó krémhez nyugodtan és bátran ilyen nagyobb darabokba föl lehet vágni, akár félkarikára, akár, mint mutatom nektek, félfőre a vörös hagymát, a fokhagymát meg egyszerűen el fogom csak roppantani, vagy éppen azt is föl lehet csak szeletelni. Ilyen egyszerű az egész. És látjátok, pillanatok alatt meg is vagyunk vele. Azonnal teszem a fűszeres zsíradékba. Egy picit meg lehet roppantani, össze lehet így aprítani, vagy akár csak föl lehet szeletelni. Visszamelegítettem ezt a nagyon kellemes fűszeres zsíradékot, rá fogom pakolni a hagymákat, alaposan le fogom húzni. Épp egy nagyon pici sót teszek rá, tényleg nem kell sok, pár tekerés. Egy picit lefonyasszuk, és menet közben megyünk, földolgozzuk a paradicsomot és a paprikát. Ezt nyugodtan itt takarékon itt lehet hagyni, ha süljenek.
Csuda finom illata van. Megyünk a lecsó alaphoz. Jöhet a paprika és a paradicsom előkészítése. Paprikával összesen annyit teszek, megfogom, 2-3 helyen betöröm, kiszedem a csumáját, ezt félreteszem, és ezeket így csap alá véve teljes mértékben át fogom mosni, úgy szintén a paradicsommal így járok el, egyszer leválasztom a szárát, kezit csókolom, így készítem elő az összes paprikát, paradicsomot, és hamarosan jöhet az összevágás. 1-2 törés, egy öblítés, azért alaposan mossátok meg. Paprika, paradicsom kicsumázva, leszárazva, alaposan átmosva, ez nagyon-nagyon fontos, főleg az utóbbi. Itt lényegében, mivel krémes ételt készítünk, lecsókrémet készítünk, lecsókrémes az étel, lényegében teljesen mindegy, milyenre vágjátok össze, mutatom én, hogy szoktam, elfelezem, és körülbelül ilyen darabokra vágom össze, lehet kisebbre, nagyobbakra, teljesen mindegy, hiszen lesz egy kis főzési idő, és az bőségesen meg tud puhulni, akár ilyen nagyobb darabokra is össze lehet vágni, teljesen mindegy. Félbe vágjátok akár, és így eldaraboljátok. Tökéletes, át lehet menni rajta, gondoljátok. Paradicsommal úgy fogok eljárni, félbevágom, még kétszer elvágom, és azokat egy nagyon-nagyon picit kisebbre darabolom össze. Ennyi az egész. Mint látjátok, nagyon szépen lesült a hagyma, egy nagyon picit összeragyott, és tovább is léphetünk. Hozom a paradicsom paprika kombót, ráborítom, egy nagyon picit össze fogom keverni, fúj, de jól néz ki, és milyen finom krém lesz belőle. Na, jöhet egy kis ízesítés, fűszerezés, teszek hozzá épp egy nagyon-nagyon pici sót még, el fogja bírni, higgyétek el. Jöhet hozzá 2 teáskanál paprika, 2 ilyen pupos, bátran hozzá lehet tenni, és köményből viszont csak egy nagyon-nagyon picit ennyit teszek hozzá. Össze fogom forgatni, hozom rá a fedőt, egyelőre folyadékot nem teszek hozzá, és elkészítjük a galuska tésztát. Ez egy nagyon-nagyon picit kezdjen el főni. Utána hozzá fogjuk tenni a húsit. Teljesen tökéletes. Hozom rá a fedőt. Természetesen, ha megtalálnám, na, meg is vagy. Hadd szóljon. Mutatom a továbbiakat. Készülhet a nokedli, a nagyon nagy kedvenc, látjátok, itt van 500 g liszt, fél kiló liszt, hozzápottyantom a 4 darab mini tojást, és hangsúlyozom, 3 darab tojással szoktam ezt elvégezni, amikor legalább MS vagy LS-sel tudok dolgozni. Jöhet körülbelül, hopp, ez egy picit meglódult, akkor itt egy picivel kisebb mennyiséget használok, tehát 2 teáskanál só, hozzá fogok önteni egy pici vizet, egyébként körülbelül 3 decilitert vesz föl, első körbe elkezdem összedolgozni, amikor egy kicsit elkezd összeállni, jöhet a maradék víz. És tudjátok, a nokedlit nem kell teljes mértékben kidolgozni. Tehát az a lényeg, a lisztes állag tűnjön el, abban a pillanatban készen is vagytok. Jöhet a maradék víz hozzá, pár mozdulattal kidolgozom a tésztát, pontosabban nem teljesen és nem teljes mértékben, mutatom azonnal nektek. Én szeretem, egy kicsit feszülős a nokedli, tehát nem túl laza. Párszor átforgatjátok, kezit csókolom, készen is vagyunk, nézzétek meg. Teszem föl a vizet neki, és azonnal szaggatunk. Na, a lecsóhoz meg hozzátesszük a húsit. Ennyi volt az egész, nézzétek meg. Ennyi a nokedli tészta. Tovább is léphetünk, és mielőtt föltenném a galuska vizet, hogy ne takarjon be, normálisan lássátok, hozzátesszük a húsikat a lecsós alaphoz. Jaj, de jó illat van, de kár, hogy nem érzitek. Na, nézzétek meg, gyönyörűségesen elkezdett szétfőni a lecsó, nekünk ez a cél egyébként most, természetesen. Egyetlen egy lódítással hozzáküldöm a húsokat, a pecsenyelével együtt nyilvánvaló, azt nem hagyjuk ki. Egy picit rendet csinálunk, szétküldöm őket, és lényegében egy nagyon-nagyon pici vizet teszek rá, hozom is. Ez körülbelül egy jó deci, 1,5 deciliter, nem több. Egy nagyon picit megmozgatom a vokkot,
ennyi. Teszem vissza rá a fedőt, és most ebbe a pillanatban jöhet a galuskavíz. Ez gyönyörű, szépen így most meg fog puhulni nekünk. Lassan felforog a galuskavíz, pontosabban most járunk kb. 90-95 foknál, nyugodtan, ilyenkor már lehet szaggatni, nem kell nagyon vele foglalkozni, nem kell megvárni azt, hogy zubogjon. Na, ennyit szerettem volna mondani. Következésképpen belelapátolok egy evőkanál sót, amit el fogok keverni. Egy picit ilyenkor visszanyugszik a víz, nem kell megijedni. És látjátok, idehoztam a galuska szaggatót, csak azáltal, hogy meg tudjam nektek mutatni, és most nem szeretnék elközlekedni a csapig, tehát mindenféleképpen meg szoktam vizezni, ennyi. Hoztam egy pici vizet, bedörzsölöm, sokkal-sokkal kényelmesebben tudok szaggatni, és nem ég rá tészta magára a szaggatóra. Na, hadd szóljon, jöjjön a tészta 2-3 részletbe, belelapátolom, egy habkártyával dolgozom, én nagyon-nagyon szeretem, és pillanatok alatt nézzétek meg, bele lehet tolni a tésztát. Nagyon-nagyon könnyű így beleszaggatni. Próbáljátok majd ki. Meg vagyok az első résszel, és azonnal bele is keverek egyet. Ez feltétlenül fontos és szükséges. Nézzétek meg, ennyi volt az egész, pár mozdulat. Készen is vagyunk. Ezzel a szériával belekeverek, jöhet a következő adag. Három részletbe bele lehet tolni kényelmesen. Minden egyes eresztésnél keverjetek bele. Miután meg vagyok vele, megfőtt a galuska, ez kb. Egy jó 10 perc, megyek, leszűröm jéghideg víz alatt, lecsöpögtetem, és utána egy pici olajjal át fogom kenni. Ennyi az egész. Jöhet a kavarantyú. És nézzétek meg, esze ágában nincsen összeragadni. Jöhet az utolsó formáció. És lassan a husika is megpuhult. Nagyon-nagyon patent. Vajpuhák lettek a húsok, fél perccel rájuk néztem. Tökéletes, haladhatunk tovább, nézzétek meg a tartalmat. Szépségesek, jóságosak. Nagyon-nagyon óvatosan kell ilyenkor eljárni, éppen óvatjában meg kell fogni őket. Mutatom. Esnek szét atomjaira, annyira puha. Na, ez volt a cél. Lecsós alap, gyönyörű, szépen megfőtt. Hoztam egy üvegtálat, abba át fogom lapátolni, és jöhet a botmixerrel is. Mutatom nektek a husit. Csodálatos. Szedem ki őket, töröm össze a lecsós alapot. Utolsó előtti momentum, mert van még egy kis restanciám a jóféle kis petussal, össze fogom csapkodni. Na, jöjjön egy kis hőkiegyenlítés, hozzá fogom tenni a lecsós alaphoz a tejfölt. Na most abban az esetben, amikor ilyenkor is belekupacoljátok a közepére, mutatom nektek, nem kell külön edény, egyszerűen belehalmozom, kikapargálom, és közvetlenül a közepére belegyomom a botmixert, elindítom, ebbe az esetben tökéletes lesz, mutatom nektek. Így fogom összetörni, ez kb. Egy perces művelet, gyönyörű, szépen krémes lesz az egész, mutatom, ha elkészültem vele. Fantasztikus illatok vannak, és Szilvike mutatja nektek itt a készültségi fokot. Ott a husi, ott a nokedli, egy kis borsom a végén még rá, kezit csókolom, ennyi volt az egész. Nagyon szép a lecsós krémünk is. És szerintem Szilvikét megkérem, ne is kapcsolja ki a kamerát. Pár másodpercet kérek tőletek. Itt ebben a pillanatban meg is álltam. Egy kanállal meg tudom nektek mutatni. Gyönyörű, szép, fedőképes az egész, nézzétek meg. Sejmes, krémes. Hú, de nagyon jól néz ki. Na, kóstoljunk egyet. Hivatalból. Ahogy szoktam volt mondani. Nagyon-nagyon kellemes illata van. Első, és nem másodosztályú. Nagyon-nagyon finom. Na, azonnal tálalunk, de előtte
hogy fölidegesítselek benneteket, vágok egy kis petrust. Aki látta, már nyugodtan tekerje tovább. Ez nagyon jó lett. Jöjjön egy kis petrusvágás az idegek borzulása érdekében. Ahogy szoktam volt mutatni, és látjátok, nagyon-nagyon zsengus a petrezselyen, nagyon zsenge. Kupacolunk egyet, összefogom, egy kicsit összesöpröm őket. Na, és gyorsan elkezdem összevágni. Lényegében, ahogy gondoljátok, lehet goromba, lehet finom, teljes mértékben rátok van bízva. Én ezt most finomba fogom összevágni. Jó párszor át fogok menni rajta. Nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek kitálalt állapotába a lecsó krémes talját. Én azt mondom, egy fantasztikus étel, érdemes kipróbálni. Láttátok magát az elkészítést, én azt mondom, hogy pikpak, csicsa, dirdó, nyilvánvaló, a húsnak kell az a 20-25 perc a lecsós alapba, puhuljon meg, de mint látjátok, ez a végeredmény, nagyon-nagyon finom ízek, érezni a lecsót benne, nagyon komolyan érezni a lecsót, de mégis egy ilyen nagyon kellemes és krémes mártást fogtok kapni. Mutatom még egyszer nektek az állagát, és teljes mértékben sűrítés nélkül látjátok, egy picit tejfölt tettem hozzá, gyönyörű, szép, fedőképes az egész, és fantasztikus ízek. Nokedliről nem kell semmit mondanom, mindenki tud nokedlit gyártani, de láttátok, azt is megmutattam, tényleg nagyon-nagyon egyszerű. Egyébként ehhez az ételhez akár a tarhonya, akár a rizs, egy tészta, tehát teljes mértékben bármivel tudjátok tálalni, egy fantasztikus és tényleg nagyon finom végeredményt fogtok kapni. Na, kicsit széttálaltam, négyen vagyunk, széttálaltam, egy tálalótányérra rátettem egy adagot, de láthatjátok a többi húst, a máltást, a tejfölt, a pici szalonna darabokat, nagyon-nagyon fontos, és itt ízlés szerint a legvégén egy pici borsot rá lehet törni, én mindenképpen így fogok eljárni. Na, fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el nagyon egészséggel, próbáljátok ki, írjátok meg milyen volt. Én azt mondom, egy csodálatos és nem mindennapi étel. Sziasztok, jó egészséget mindenkinek, hamarosan találkozunk. Jó étvágyat ehhez a finomsághoz!